Tegnap délután pont vacsorához készülöttünk, így a naplemente tájában, és jött egy erőteljes húzós kapás. Úgy szóltak a többiek, hogy már viszi elfelé a botomat. Gyorsan bementünk. Hát igazából meglepődtem, mert hatalmas erő volt a halba. Aztán persze egy pár perc után kiderült, hogy egy harcsával van dolgom, ugyanis nem ritka itt harcsát akasztani. Hát bő egy órás fárasztás után ki tudtunk emelni egy közel 190 centis, ilyen durván 50 kg körüli harcsát, ami a legnagyobb halam, amit valaha is fogtam, úgyhogy számomra nagy élmény volt. Küzdelmes volt, Combat X botok tényleg így nyélig hajlottak, nagyon durva fárasztás volt, végletekig volt terhelve a szerelék, 20 librás zsinórra voltam, úgyhogy az 9 kg. Hát hihetetlen volt ez, de meglett. Úgyhogy ennek örülök. A harcsa után már nem volt érdemi kapásom azon a helyen, ahol horgáztam. Így úgy döntöttem, hogy keresek egy másik helyet. Itt a közelünkben van egy súlyommező. Egészen eljöttem egy ilyen cserkelős horgászatra, ahol egy PVA hálón pár szem bojlival felakasztva bedobtam egy ilyen 30-40 méterre, és rátettem még olyan 5-6 szemet. Úgyhogy kíváncsi vagyok, hogy ez a cserkelős módszer itt mennyire fog működni, mert egész közel vagyok a súlyommezőhöz. Teljesen sűrű, ki van kötve a bot is, úgyhogy ne tudja nagyon húzni, de figyelek rá, remélem, hogy működni fog. Egyébként általában inline olmokat szoktam használni, most lágyabb előkéket használok, de szeretem a fluorokarbon előkéket is, a stiff riget is, és a hagyományos drawback riget. Itt vagyok a következő hallal. Ez a hal Hadolbójámról jött, ahonnan a nagyot, a 15-80-as pontyot fogtam. Azóta arról a bójáról nem volt kapásom, ez a második halam onnan, és ez is a nagyobbak közül való, nem akkora, mint az első, de nagyobb, mint a többi, ami eddig jött. Hatalmas feje van neki, nagyon szép sötét színe, és óriási szája. Nagyon jól néz ki, nagy farokúszó. Természetesen bement úgy a súlyom közé, hogy egy 10 perc volt, mire kiszabadítottam, de hát ezért horgászunk. Megyünk tovább. Második nap reggel nekünk is beadta, összesen 3 pikelyes pontyot fogtunk. Egy 10 és 11 kilósat most láttok előttünk. Nagyon szép, egészséges halak. Egy igazi élmény. Akkor ti maradtok? Jöttek Erikáék, vagy nem? Vagy Mert én úgy látom, hogy mintha megjött volna Dávid, Erika. Erika, meg Dávid is. Peti jött, az majd később jön, Peti?
Peti, szerintem Peti csak délután. Na Lehet, menjünk, kint nézzük van a már meg, tisztán, megnézi, nézzük meg hogy őket. elbújtak-e már a harcsák. Aha. Na menjünk, nézzük, megmutatjuk nézzük itt meg. a Med2-es csapatot, meg az üzletkötők is megérkezett elvileg mindenki. Hát, megyünk Csónakkal vagy hozzá. gyalog? Hát itt beülünk a csónakba, Ja. átmegyünk azzal. Nekem jó. Na hát megérkeztünk közben itt a fiúkhoz. Itt vannak az üzletkötő srácok, bemutatnám először Rolandot, Kecserolit. Ő a közép-magyarországi régióba tevékenykedik. Benke Attilát, ő a Dunántúli régiót viszi, illetve Dávidunkat, Szilágyi Dávid, ő pedig a keleti régióba dolgozik. Na, és még itt van velünk a Med2 csapatából két fő, Matyi és Erika. Milyen napotok volt? Hát eddig kellemesen süt a nap, és nagyon fúj a szél. Egyelőre próbálunk küszíváson, úszóval harcsát fogni. Egy-két kisebbet azért már sikerült itt a srácokkal kivenni a nádasból, viszont abba bízunk, hogy jönnek majd nagyobbak is. Majd délután érkezik még mellénk Májer Peti is erősítésnek, úgyhogy bízom benne, szuper. hogy egy jó kis csapatmunkával egy jó eredményt fogunk tudni itt elérni majd Harsányba. Aha. Úgyhogy bizakodóak vagyunk. Reméljük. Nem tudom, Roli említette, hogy fogott egy szép harcsát itt cserkelve. Igen, hát tudom, ugyanez volt a módszer, hogy küszíváson Roli ugye felismerte a szituációt, a helyzetet, és küszíváson küszcsokorra sikerült neki egy jó 40 kilós harcsát, egy 20-as is jött, ugye Roli? Igaz? Úgyhogy egy nagyon jó eredménnyel indított rögtön az első nap. Mi még akkor nem voltunk itt, úgyhogy neki szabad volt a pálya, de már most itt vagyunk konkurenciának, úgyhogy meglátjuk, hogy be tudjuk-e hozni ezt a lemaradást. Én ma érkeztem. Tegnap a fiúk Roli itt fogta a harcsákat, úgyhogy kipróbáljuk ezt a helyet ezzel a módszerrel. És várjuk a harcsát. A srácok az elmúlt napokban elkerültek a pontyok, ezért is szerettem volna, hogy legalább egy kisebb példány jött igazából, de szerettem volna megmutatni a kamerának. Eddig csak a Szent Teati halált tudtam megfogni, de ilyen kis... Na, hibátlan kis sötétebb tónusú ponty. Ilyen szép halak vannak itt a Harsány 2-es tavába. Itt van a következő hal, ami valószínűleg a forgatásunknak az utolsó hala. Lassan a forgatás végére érünk, de hogyha valami lesz, akkor azt még majd látni fogjátok. Nem túl nagy, de záróhalnak tökéletes. Gyorsan visszaengedem. Aztán még folytatjuk. A horgászat végéhez közeledve kicsit összegezném azt, hogy én mit is csináltam, mit próbáltam elképzelni ahhoz, hogy eredményes legyek. Mivel én a súlyomnak a szélén foglaltam helyet, ezért nem volt kérdés, hogy mit fogok horgászni. Próbáltam olyan helyet keresni bent a súlyommező közepén, ahol van egy méterszer méteres tisztás, ahova szépen le tudom engedni, fektetni az előkét úgy, hogy az jól pozícionáljon, ne üljön föl sehova. Ezeket a részeket megnéztem az elején radarra,
illetve kampóval is végighúztam, ólommal is többször végighúztam, hogy ne az legyen, hogy amit a radar nem mutat ki, ezek a vékony szálas ágak, ezek ott a mederben majd beleakad a horog, mert akkor az már eleve egy nagyon negatívum. Amit igazából én kigondoltam, az működött. Választottam egy ilyen szénhidrátosabb jellegű bojlit, illetve egy erős fűszereset. Több halat adott a fűszeres bolyóm, amin nem csodálkozok, hiszen nagyon-nagyon attraktív, főleg már így, hogy 20-21 fokos volt a vízhőmérséklet. Viszont a nagyobb halakat nyilván a szénhidrátosabb jellegű adta. Ugye ezzel fogtam meg a 15 kg 80-as tövest, ami nagyon szép zömök volt, kicsi fejjel, ami meglepő volt. Erről a helyről fogtam ezeket a 11, 12, 13 kilós pontyokat is. A másik botomat meg a fűszereset azt inkább beáldoztam annak, hogy nappalról egy kicsit pörgősebb legyen a horgászat, legyen akció, illetve legyen miről felvételt készíteni úgy, hogy ezt végül ti is lássátok majd. Elkötöttem még Zolinak a csónakját így a túra végére, megdobálni ezt a nádas szakaszt, hát ha lesz itt kis harcsa meg csuka. De mindenképpen tartsatok velünk, hiszen ez egy olyan alakuló csatorna, és a következő videóban egy tiszai nagyharcsás horgászat lesz. Ott lesz Májer Peti, megtudhatjátok, hogy hogyan sikerül ezeket a nagyharcsákat horogra csalni, számtalan mennyiségben. Sárvári Matyi, Kecseroli, mindannyian különböző horgászmódszerekkel kergetik a harcsákat, de ott lesz Erika, ott lesznek a pontyos srácok, és ott leszek én is. Meglátjuk, hogy Csali alatt sikerül neki fogni, vagy nekem is sikerül majd nagy harcsákat fogni pergetve. Úgyhogy mindenképpen ajánlom a feliratkozást mindannyiótoknak. Köszönöm a megtisztelő figyelmet nektek, remélem szórakoztató tartalmat tudtunk adni nektek. Sziasztok!